az előző részek tartalmából. Mindjárt indulunk Kopipire. Egy jó 2,5 óra után meg is érkeztünk. Itt vagyunk Tonszáj Pieren, Pipin. Nem csúnya ez a hely. Na, bejöttünk itt Pipin, van egy bár, ahol beállhatsz verekedni random emberek ellen. Ilyet se láttam még. Egy óriási skorpió. Na, sziasztok! A mai reggelünket a hajókázással indítjuk. El fognak minket vinni a Maya Bay-re, Monkey Beach-re, meg még mindenféle kis öblökbe. Elvileg ez egy 3 órás program lesz, és egy privát hajós fog elvinni minket. 4-ünkre fizetünk összesen 3000 batot, tehát 750 fejenként olyan 7000-7500 forint. Szóval az ára az egyáltalán nem vészes, elvileg fogunk tudni, meg kapunk maszkot is snorkelezéshez, úgyhogy egész jó kis programnak indul ez a mai napunk, úgyhogy nézzük is meg. Az egyetlen egy dolog, a sofőr nem tud kikötni a szállodánk előtt, ugyanis elég nagyok a hullámok, meg elég magasan van a tenger, úgyhogy megint hegyet kell másznunk. Úgyhogy megnézzük, ez befolyásolja majd a megegyezett árat. Ne legyetek már gyengék. És meg is jöttünk az első megállónkhoz. Itt úszni fogunk egyet, snorkelezni. Nézzük meg, hogy mit látunk a vízben. Itt vagyunk amúgy Pipin szigeténél, Maya Bay felé úton. Na, nézzük meg. Cápa! Láttátok a cápát? Át is jöttünk a következő helyünkre, ez pedig a Pile Lagoon. Ez sem túl csúnya, és képzeljétek el, az előbb még cápát is láttunk. Nem tudom, hogy ennyire mákunk van, hogy tegnap skorpió, ma cápa, de majdnem, hogy nekem jött a kis cápa. Nagyon aranyos volt. Kicsit magam alá is csorgattam. Nem, csak vicceltem. De mindegy, nézzétek meg a Pile Lagoont, nagyon jól néz ki. Figyeljétek ezt a kis lagúnát. Nagyon kemény. És át is jöttünk a Maya Bayhez, ahhoz a tengerparthoz, amit a híres Part című filmben láthattatok Leonardo DiCaprioval, amikor átúszott, és ugye volt egy gyönyörű szép öböl. De szerintem ezt nem kell mondani senkinek, mert valószínűleg már mindenki ismeri, ez a leghíresebb
part itt egész Tájföldön, és mivel a korallokat védik, ezért a hajók már nem köthetnek ki a parton, ezért hátulról kell megközelíteni, illetve maximum bokáig lehet bemenni a vízbe, és amúgy a belépő pedig a szigetre 400 baht fejenként, még a túradíjon kívül. Szóval, ja. Az az igazság, hogy ez a hely még mindig iszonyatosan gyönyörű. Tehát akármennyire sokan vannak, vagy akármennyire túl van hype-olva, egyszerűen tényleg gyönyörű szép ez a part. Úgyhogy ezt semmiképp se hagyjátok ki, hogyha erre jártok. Viszont nagyon komolyan veszik, hogy nem szabad belemenni a vízbe. Valaki csak beleáll, és már azonnal rászólnak, pedig az volt kiírva, hogy bokáig belemehet az ember. De amint valakit látnak, hogy beleáll akár egy kép erejére, már azonnal gyere ki a vízből. Azok egyébként, amiért nem lehet bemenni a vízbe, az nem szimplán csak akkor az átanyok védelme, hanem tulajdonképpen azért, mert a 2010-es években az ökoszisztémáját a helynek a turizmus szinte tönkretette. Rengeteg zajt csaptak, ugye, illetve az emberek bőréről a naptej belekerült a vízbe, ami nem tett túl jót a koralloknak, és a hajók, ahogy kikötöttek, föl is szántották egy csomószor. És most, hogy az emberek nem köthetnek ki, így elkezdett újra teli lenni élettel a víz, és tulajdonképpen most, mivel már vannak korallzátonyok, így a szirticápák is visszatértek, és itt nevelik az utódjaikat, ezért is nagyon fontos, hogy nem szabad bemenni a vízbe, hogy ne tegyük tönkre ezt a gyönyörű szép helyet. Úgyhogy tartsátok tiszteletben! Ez a cucc, amin lépkedünk, elég vicces. Olyan, mint hogyha alkohol fogyasztása alatt lennél. Végeztünk is a hajótúrával. Igazából teljesen jó volt, megérte a pénzét. Az egyetlen egy probléma az volt, hogy azt ígérte a sofőrünk, hogy itt fog felvenni, és itt is rak ki, és egy parttal arrébb rakott ki, mert nagyok a hullámok, de közben láttuk, hogy más hajók ki tudnak itt kötni. De mindegy, ettől függetlenül teljesen rendben volt, és most pedig elmegyünk és felmegyünk a kilátóhoz, itt Phi Phi szigetén, úgyhogy nézzük is meg. Ez a kilátó a kikötőtől egy jó 55 percnyire van, és én már voltam fönt, a srácok még nem tudják, de nem lesz egy egyszerű séta. Úgyhogy ha ti is erre jöttök, akkor készüljetek fel, hogy nagyjából így fog kinézni, mint ami most van. Meredek lépcső, felfelé. Vadon élő jackfruit, természetes környezetében láthatjuk. Hogy bírjátok, srácok?
Kicsit, mintha megizzadt volna a hátad. Mi? Nem ezen a viewpointon voltunk. Szerintem annó. De az lehet, hogy nem ezen voltunk. De most ezen vagyunk. A gyerünk még nincsen vége. Viszont 50 baht a beugró fejenként. Úgyhogy fizessünk be. Meg is érkeztünk a legtetejére, és azt kell, hogy mondjam, hogy sokkal rosszabbra emlékeztem, abszolút nem volt vészes, és hát azért egészen jó a kilátás, innen láthatjátok mind a két öblöt és a kis vékony csík homokot, ami összeköti a két főbb sziklarészt Pipin. Figyeljétek! És mindezek mellett pedig arra is tökéletes, hogy megnézzétek a naplementét. Na, itt a végére jó sok ember felgyülemlett, hogy megnézze a naplementét, amiből mellesleg semmi se látszik most, ugyanis tiszta felhős az ég, szóval nem is várjuk végig, el is indulunk lefelé. Amúgy a hangom, mint halljátok, nem az igazi, mert még mindig nem jobb a nátám, sőt, mi több, köhögök, folyik az orrom, nincsen hangom, nagyjából ennyi. Reméljük, hogy lassan egy fokkal azért jobb lesz, mert mióta itt vagyok, ebből az egy hétből, szerintem ez már a 4. nap, hogy göthös vagyok. Na mindegy. Nagyon durva ez, 4 évvel ezelőtt itt még egy sétány volt végig a part mentén, és most beomlott, vagy nem tudom mi történhetett, de elég durva. Minden esetre megyünk vissza a szállásra. Eléggé rottyon vagyok, úgyhogy holnap innen folytatjuk. Sziasztok! Ha tetszett ez a videóm, akkor kérlek dobjatok egy lájkot, egy kommentet, hype-oljatok, és természetesen, ha még nem lennétek feliratkozva, akkor iratkozzatok fel a csatornámra, és a kis harangot is nyomjátok be, hogy ne maradjatok le a következő tartalmaimról sem. Előre is köszi a segítségeteket. Hamarosan találkozunk, addig is sziasztok!